Kínai Herkules. Magyar hangok: Selmeci Roland, Bíró Anikó, Hankó Attila, Beregi Péter, Sztarenki Pál, Orosz István. Magyar szöveg: Kis Katalin. Hangmérnök: Koltai Gábor Tamás. Gyártásvezető: Miklósi Ágnes. Vágó: Vüncs Attila. Szinkronrendező: Nikodém Zsigmond. A szinkront az Echo Szinkron Kft. Készítette. Forgalmazza a Vertex Home Video. Sungvajtát, te este is gyakorolsz? Én... És mióta? Már egy éve. Hogy legyőzd a bátyám? Ó, Vajtát, figyelj, nagyon szépen haladsz. Tudom, hogy így van. Mármint az apám azt mondja, hogy te vagy a legjobb tanítványa. Szóval éppen ezért nem kell annyi gyakorolnod. Tudom, hogy a bátyám megkeseríti az életed. Nos, ez azért van, mert árva vagy. És ő már csak ilyen. De ne figyelj rá. Érted? Nem is olyan fontos. Én is így gondolom. De mégis... idegesít. Nem bírom elviselni. Elég buta. Ezt én is tudom. De figyelj csak, én is olyan vagyok. Nem, te jó vagy hozzám. Hajnalodik. Hagyd abba, aludnod kellene. Figyelj, mondok egy titkot. Minden este gyakorolok. Még a mester sem tud erről. Ide hallgass, ez nekem nem tetszik. Olyan, mint a csalnál. Ez nem tisztességes. Hé! Várj! Figyelj! Ne menj még! Várj már! Hát ez mi? Te nyomorult senki házi halljam! Tehát erről van szó? A húgomat akarod? Bátyám, túl sokat ittál, maradj csöndben. Ez az igazság, ugye? Sehova sem mész! Hagyd abba! Üsd meg! Már alaposan rászolgált erre! Amúgy is csak egy parasztfia! Rajta, adj neki! Fogd be azt a... Te meg ne nyújj hozzá! Pedig pont ez van most, kedvem, hogy kiállj ellenem. Unom, hogy csak pofozgatlak. Hagyd abba! Különben szólok apánknak. Mi? Te? Te halott vagy? Csak egy kutya vagy! Hát kusszál is úgy! Rajta, gyerünk! Kusszál, hallod? Rajta! Mi nem tetszik? Elég legyen! Ezért megfizetsz!
Rajtát megölte Hólungot! Gyilkos! Megölte Hólungot! Emberek! Jöjjenek! Rajtát megölte Hólungot! Hé, emberek ide! Gyilkosság történt! Rajtát! Embert öltem. Megöltem egy embert. Istenem, megöltem! Gyere vissza! Többé nem harcolok. Soha. Figyelj, biztosan elboldogulsz. 200 fontot nyomnak a zsákok, meg tudod csinálni? Persze. Gondold meg, nehogy megsérülj, elég pocsékul nézel ki. Hé, már egy hónapja dolgozol, nőtlen vagy, nem iszol. Hát akkor mire kell a pénz? Hogy? Utazni akarok. Honnan jöttél? He? Nem vagy túl udvarias. Rendben, gyerünk, próbáljuk ki. Adjatok neki egy zsákot. Hé te, adj már neki egy zsákot. Rendben. Menni fog? Semmi baj, elbírom. Figyelitek! Még fut is vele. Figyelj, emlékszel, mikor megérkezett? Logbácsi szerint harcos lehetett. Hogy harcos? Lehet. De az biztos, hogy nagyon erős. Hé, mi ez az egész? Figyelmeztetlek, ha megsérülsz, a te hibád lesz. Ha? Na folytasd rajta! Gyerünk! Hé, figyelj, ma reggel 10 tonnát mozgatott meg, hihetetlen. Miért nem tart ebédszünetet? Tudom, hogy miért. Túlfáradt az evéshez. Hé, szólj neki, hogy elég! Rendben. Péter! Ebédidő, gyere már! Ez nagyon eleget. Nagyon jó. Egy korty vizet. Tésztát kérek. Figyelj, ez az új srác. Nagyon gyanús nekem. Egy korty vizet adnál nekem. Miért lenne gyanús? Mert nem mondja meg a nevét. De hisz megmondta. Changsung. Nem úgy hívják. Rendben.
Ellenőrizzétek a tábláitokat, hogy mindenkinek megvan-e hiánytalanul. Fizest ki! Megdolgozott érte! Na akkor ki következik? Igyekezz már! Megvagytok! Most aztán alaposan megfizettek ezért! Hé! Utáluk! Kapjátok el őket! Ne hagyd meglógni! Kapdás! Gyerünk! Kapd már el! Kapdás! Menjél már! Kapd el! Ne bántson! Kérem! Nesze! Nesze! Most megkapottál! Kérem, ne üssön meg! Gyere, Ez meg mi? nem tudom. Nézzük meg! Elég! Elég volt! Meg akarod ölni? És ha igen, rajta kaptuk őket. Pont ezt érdemlik. Tolvajok! Érzed a szemét! Nesze, ezt kapd ki! Rohadék! Elég legyen! Ennyi bőven elég. Annyit nem lophattak, hogy ezt érdemeljék. Mi van? Csak nem akarod megfizetni helyettük? De igen. Mennyit adjak? Nos, 200 adagnyi rizsért... Mi? Hogy lophatott két gyerek ennyit? Ha? Nézd csak meg! Nos, lássuk, ki tudod ezt fizetni? Van nálad annyi pénz? Na mi van, meggondoltad magad? Úgy látom, igen. Folytasd! Megállj! Kifizetem. Ennyi elég lesz, főnök? Itt az enyém. Azt is add be. Sangsung, várj! Ez nem lesz elég. Egy hónapnyi fizetésem biztosan elég. Egy zsáknyi rizsért. Egy zsák rizsre pont elég. De ezek nem csak ezt lopták el. Ezek mindent megdésmáltak. Számoljuk csak össze, mit tűnt el, mióta itt vagy. Ha csak is a rizst veszem, legalább 20 zsákkal loptak el. És akkor volt az olaj, a gyapjú és minden más, ami eszedbe jut. És amikor végre elkapjuk őket, ide állsz elém, és azt mondod, hajlandó vagy kisegíteni őket. De ki tudod ezt fizetni? Lefogadom, hogy nem. Na jó, gyertek a főnökhöz. Meséljetek csak neki, hadd lássam, ő mihez Hé, kezd. Vong! Légy belátással! Ha, belátással. Nem tud fizetni, akkor mi legyen vele? Viselje el ő a verést. Ez elég észszerű.
Adjatok neki! Rajta, mire vársz? Adj neki! Várjatok! Te vagy itt a főnök? Jó napot, uram! Főnök! Wong, nincs helye a vitának, intézze elő. Igen, uram. És ez vonatkozik mindenkire, aki bajt kever itt nálunk. Igen, uram. Nézze, nem volt itt semmi baj. Rajta! Adj neki! Menj arrébb! Intézzétek el! Ez az! Adj neki! Gyerünk! Állítsa le őket! Most csak azt kapja, amit megérdemel. Vagy talán te is ezt akarod? Hm? Ott fenn! Hé, elég volt! Hagyd abba, hallottam? Hé, főnök, hívja vissza az embereit! Lokművezető, csak is a maga kedvéért. Elengedem őt. Csiu, térj végre észhez! Lord bácsi, nézd csak! Halálra verik Changsунgot! Ugyan már, főnök, még nem ismeri a szabályokat. Csak most kezdett. Engedje el. Szóval új fiú, mi? Igen. Ha nem ismeri a szabályokat, akkor közöld vele. Te vagy a művezető. Igen, tudom. Nagyon sajnálom. Elég volt. Micsoda? Na figyeljetek! Jól figyeljetek! Kapjátok el a tolvajokat, és ha megvannak, végezzetek velük! Fogad meg a tanácsom. Tudom, hogy jót akarsz, de ne akarj hős lenni. Egyszerűen nem vagy elég jó az ilyesmihez. Figyelj, ha hősködni akarsz, tanulj meg harcolni, majd Chiu megtanít. Hé! Changsung! Tudod, nagyon jó ember. 1 hónapig halálra dolgozta magát, de minden pénzét odaadta, hogy megmentse azt a 2 gyereket. 1 hónapi fizetést. Maga mit gondol róla? Már megmondtam. Ő nem mindennapi ember. A fiú tud harcolni. És Mao Igen? azt mondta, tanuljon harcolni Chiu-tól. Igen. Véleményem szerint Chiu tanulhatna tőle.
Szevasztok! Szia! Sziasztok! Szevasztok! Mondd csak, He? Changsung nem járt itt ma? Nem, még nem. Mert nincs egy vasa se. Ha betér, én állom a számláját. Ha, rendben. De ki kell várnod a sorod? Mi? Igen. Az összes többi munkás is felajánlotta már ugyanezt. Mind meg akarja hívni őt. Hé, fiú, nem akartok beszállni hozzánk, ha? Jó, nem bánom. Majd nyerek egy kis pénzt. Na, gyere csak. Nem, megkeresem Changsungot. Figyelj, tud vigyázni magára. Már nem gyerek. Na, gyere már! Gyertek! Nem kell félnetek, gyertek be! Nagyon sajnáljuk. A mi hibánk volt. Mármint... Semmi baj. Valójában nem is bántottak. De azért többé ne lopjatok. De muszáj, mert nagyon megéheztünk. Ez nem mentség. Miattatok meg is halhat valaki. Gyerünk! Mozgás! Gyerünk! Igyekezz! Gyorsabban! Gyerünk! Üdvözlöm, Li uram, üdvözlöm. Üdvözlöm. Üdvözlöm! Gyerünk! Mozgás! Gyerünk! Ürgében! A fenébe is. Láttad a főnököt? Hogy hajlongott? Vajon ki lehet a pasi? Biztos valami fontos ember. Úgy is néz ki. Semmi közünk hozzá. Ezt ne feledd el. Még egyet! Hé, figyelj! Ez túl sok lesz. Ne csináld ezt! Jól van. Hé, Changsung! Ne dolgozz annyit! Még nagyon gyenge vagy. Munkás vagy, nem mutatványos. Ne aggódj! Ez jó edzés, élvezem. Furcsa egy ember. Erre kérem. Tessék, Li uram, tessék. Li uram, foglaljon helyet. Tessék. Tessék. Parancsol? Oh. Igazán szép tok, igen. Semmiség. De ha annyira tetszik, a magáé. Szóval, Chen úr, a szindikátust képviselem. Megkapta a levelet? Igen. Igen. Igen, egyszerű. A szindikátus kizárólagos jogot akar a mólóra. A mólóra? Ó, akkor nem lesz gond. Különleges áruknak kell. Különleges? Különleges, értem. Tehát, ha mi használjuk, más hajó nem köthet ki. A munkásokat pedig rúgja ki. Ó, az nem fog menni. Ugyan már. Hisz maga a főnök vagy nem? Csupa semmire kellő alak. Fizessen és menjenek. De nem olyan egyszerű, higgy el. Nézze, ezek a hajók.
Velük nem lesz gond, majd máshova mennek, máshol kötnek ki. Na de a munkás az egészen más. Ők itt laknak, és ha nem dolgozhatnak a mólón, itt nincs számunkra más munka. Szóval biztosra veszem, hogy fellázadnak. Ez talán jobb belátásra bírja. És bőven van utánpótlás is. Higgy el, ha a szindikátus tagja lesz, egy életre megoldódnak a gondjai. A munkásoknak vezetőjük is van. Beszéljen vele. Győzze meg őt. Ő majd segít. Rendben. Nem lehet. Ez lehetetlen. Ezek nem egyszerű vándormadarak. Valaki már 10 éve itt dolgozik. Családjuk van, itt az otthonuk. Most már ide tartoznak. Nézze, magának nem kell mennie. Itt maradhat. Szerzek egy jó állást magának, ami még jobban is fizet. Lung úr, igazán kedves öntől, és hálás is vagyok, de én nem fogadhatom el ezt az ajánlatot. Ezek a munkások bíznak bennem, a barátaim. Nem hagyhatom cserben őket. Ugyan már! Ne mondjon ilyeneket, ez hülyeség. Lung úr, szerintem felejts el ezt az ötletet. Ez az otthonunk, és itt van a munkánk is. Ne feszítse túl a húrt, mert esetleg megbánja. Ezt hogy érti? Úgy, hogy esetleg maga fog ráfázni. Én mondom, ne becsüljön le minket. Rendben. Ilyen nincs, hát ezt nem hiszem. Figyelj, vidd innen a hajót. Ezt nem teheted velünk. Már mondtam, hogy mik az utasításaim, nincs vita. Tehát vigyétek innen a hajótokat, ez a móló mától zárva van. Nem jöhet több hajó, még a tiéd sem. Jó, de már kikötöttünk. Legalább ezt a rakományt hadd rakjuk már ki. Igaza van. Ha most rögtön nem tűntök el, nagy bajba kerültök. De akkor nem mondjátok, hogy nem figyelmeztettelek, és még egyszer nem mondom. Jó, rendben. Gyertek. Menjünk. Jó, menjünk. Gyertek. Ezt nem értem. Ha nem köthetnek itt ki a hajók, mi lesz velünk? Fütyülök rá, hogy mi lesz veletek, hallod? Ne feledd! Ez nem a főnök mólója. Ó, valóban? Szóval azt mondod, a tiétek? Na figyelj! Te is itt dolgozol. Amit most csinálsz, teljesen értelmetlen. Úgy igaz? Rakodjunk ki! Megállj! Na várjatok csak! Nem csinálunk semmi rosszat, ez a munkánk. Gyertek, kezdjük! Nehogy megpróbáld! Na, Gyere csak! jó, gyere! Verekedni akartok? Rendben. Nem félünk tőletek. Gyerünk! Igen, ezt még megbánjátok! Ne avatkozzatok bele, mert azt kapjátok, amit ő. Rajta! Na jó, ha ezt akarják. Igen, ez az! Gyerünk! Adjunk neki! Gyere! Kérem, csak ezt ne! Ne tegyék! Jaj, ne tegyék! Csak ezt ne! Húzd! Ez az! Mit művel? Ez az! Biztóság! Gyertek már gyorsan! Ez az! Ott is! Ercél! Ott is! Ez az! Most már tudják, hogy nem viccelünk. Szólj az embereidnek, hogy fejezzék be! Rendben. Gyerünk, fiúk, mozgás! Fejezzük be! Gyerünk szét! Gyerünk a másikat is! Gyerünk már! Ez az!
Locke! Ebből elég volt. Küldje el őket. Van más móló is errefelé. Menjenek oda, dolgozzanak ott. Tudja, hogy lehetetlen. Az összes mólón van már munkás. Nincs ránk szükségük. A móló. Nem a maguké. Semmi haszna. A hajók nem kötnek ki. Nem fognak idejönni. Tehát nincs értelme maradni, hát nem értik? Mi akkor is maradunk. A móló még mindig áll. A hajók vissza fognak jönni. Ne, várj! Nézze, ne legyen ostoba, küldje el őket. Vagy kénytelen leszek erőszakot alkalmazni. Gyerünk! Várj! Ne csinálj őrültséget. Lung túl erős. Ha kikezdünk vele, mi húzzuk a rövidebbet. Menjünk haza! Hát, ha ki tudunk találni valamiféle tervet. Hol van Chang? A fene egyen meg! Majd adok én neked! Pofa be! Hallgass el az isteni! Csend legyen! Mi is éhesek vagyunk! Hallgass már el! Hagyja abba! Nem tehet róla. Te hagyj békén! Semmi közöd az egészhez! Neked mindegy, te elmehetsz, mert nincs, ami itt tartson, de a mi gyerekeink éheznek! És mégis itt kell maradnunk, mert mi nem mehetünk el innen! Téved. Nekem nincs hová mennem. Tudja, olyan vagyok, mint maga. Persze. Egész nap vártunk, de egy hajó se jött. Szerintem Lung jó előre figyelmezteti őket, hogy itt nem köthetnek ki, hogy menjenek máshová. Bizony. Lehet. De Locke-ra számíthatunk. Nézzétek! Muszáj kitalálnunk valamit. Szerintem harcoljunk. Vagy egyszerűen éhen halunk. Igen, harcolnunk kell. Nem adjuk magunkat. Nem bizony. Harcolni. Hé! Itt még a hatóságoknak is Lungat parancsolt. Sose tudjuk legyőzni. Úgy biztosan nem, ha harcba szállunk vele. Legyetek türelemmel, de nem mozdulunk a mólóról. De hogy? Csak ennyit tehetünk. Most menjetek haza. Na és szerinted? Szerinted nem jó ötlet? Szerintem semmi esélyed sincs. Akkor is elmegyek Lunghoz. Hogy? Megleckéztetem azt a szemetet. Figyelj, tudom, hogy nem akarsz jönni. Nagyon félek. Akkor ne is gyere. De aztán tartsd a szádat, megértetted? Vagy megöllek! Nem köplek be, de vigyázz, mindenütt Lung emberei vannak. Valakinek meg kell próbálnia. Én belevágok. Pénz. Hogy? Mindig csak ezzel jár az eszed. Még szeretkezés közben is. Ezt sértésnek veszem. Jaj, hallgass már el. Mindig is gazdag voltam, de ennyi pénzzel még sose volt dolgom. De tudod, most, hogy a szindikátusnak dolgozom, meg se tudom számolni a pénzem. Tudod, most végre elkezdhetek élni. Félek, hogy majd rám fogsz unni. Hogy keresel valaki mást. Ne aggódj. Ettől nem kell félned. Még mindig gyönyörű vagy.
Péter! Kotródj innen! Tüné! El innen! Az Istenit! Ne csak álmodozz a gazdagságról. Most meg is keresheted a pénzed. Lunko, gyere ki! Lunko, most megfizetsz! Te senki. Vigyétek ki a házamból! Ez egy tolvaj! Öljétek meg! Nem megyünk el innen! Chiu Han. Hé, Mao! Mao!
van Csiú? Egész nap nem láttam. Nem tudom. Halljam! Hová ment? Vissza, vissza! Csiuhan! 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 Hát akkor most figyeljetek, idióták! Látjátok ezt, ugye? A hülye ki akart rabolni az éjjel. Halált érdemelt. Ti is ezt akarjátok? Lung! Changsung, te vagy az. Talán megint meg kellett késztetnem téged, hm? Nos, verekedni akarsz, hm? Nos, mi van? Nem verekszel? De én igen. Jó, elég volt. Értem. Rendben van. Gondolkoztatok? Igen, gondolkoztunk a dolgon. Tehát elküldöd őket. Tévedsz. Nézd, sok évvel ezelőtt megöltem egy embert, bár nem akartam. És akkor megfogadtam, hogy többé nem használom az öklöm. De most rákényszerítesz. Megszegem a fogadalmam. Kénytelen leszek újra harcolni. Meg kell leckésztesselek. Hé, gyerünk! Várjatok! Ezt a leckét nem fogod elfelejteni.
parancsolj! Elég! Vigyétek a főnökötöket orvoshoz, és azt ajánlom, hogy gondolja meg. Vigyetek haza! Igenis! Gyerünk! Emeljétek fel! Gyerünk! Óvatosan, hallod? Gyerünk! Emelt! Jól van! Igen! Jó! Na gyerünk! Gyerünk! Figyelj! Meg kellett volna ölnöd, ahogy ő ölte meg Chiút. Nézd, Mao. Szerinted jó dolog ölni, gyilkolni? Ha puszta kézzel megölsz valakit, azt sose felejted el. Mindig érzed a vérét a kezeden. Egész életedben szenvedsz, ezt jól tudom, mert velem megtörtént. Katály, tudod, miért vagy itt? Miért kell lesz? A kis barátunk elszúrta. Most mi jövünk. Hé, ugyan már. Nem csak én tehetek róla. A hajókat már elűztem a mólótól. És azok a munkások. Előbb-utóbb ők is elhordják magukat. A szindikátusnak most kell a móló. Tudtad, mi a dolgod? El kellett volna küldened a munkásokat. Ehelyett itt vannak és bajt okoznak. Mert te jól elszúrtad. És most nagy bajban vagyunk. Te marha. Semmi hasznodat se veszem, érted? Mi az, hogy nem veszed hasznom? Tessék. Na jó. Ki volt a helyettese? Nem én. Nem én voltam. Én voltam. Üdvözöllek. Remélem, te együttműködsz velünk, igaz?
Úgy bizony, remekül együttműködünk majd. Helyes. Mi majd megállapodunk. Hé, Kán! Ha valaki ilyen könnyedén el tudja törni egy ember lábát, az rendkívüli harcos. Légy óvatos! Tehát ez a lényeg. A mólót akarja. De hisz sok pénze van. Ha akarja, építhetne egy másik mólót. De nekünk nincs hová mennünk. Kán, ez az ember itt micsoda? Csak egy bolond. Őrült. Nos hát, mit kezdesz egy bolonddal? Megölöm. Vége van. A fenébe! Nem kell a segítsége! Sajnálom, baleset volt, nem akartam. Rossz szokás, mindig így oltom el a cigarettámat. Az Istenit! Figyelj, még ne végezz vele. Hadd mesélj el a többieknek, akkor elmennek. A fenébe is! Kikötött egy hajó! Végre van munka az éhezésnek! Éjjel! Rakodjunk ki! Gyerünk! Végre kezdhetjük!
Jött egy hajó! Bácsikám! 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 Ti csak hagyjatok itt. Menjetek a mólóra. Szóljatok Changsungnak. Siessetek. Na jó, mit hoztál? Nektek semmit. Mi? Semmit? Ugye most viccelsz? Ez a rengeteg rizs, bezsákolva. Ez Indiába megy, tudom. Igen, de elküldtek ettől a mólótól. Azt felejtsd el, elintéztük Lunghót. Eltörtük a lábát. Az lehet, de én nem kockáztatok. Nem akarok bajt. Kisasszony, szálljon már ki! Köszönöm szépen. Nincs mit. Figyeljetek! A hölgy keres valakit. Egy nagyon erős embert. Gondoltuk, valami ilyen helyen dolgozhat. Nem ismerik Sung Vajtátot? Nagyon magas és széles vállú. Oldozd el azt a kötelet! Rendben. Menjetek! Ma indulás! Nagyon magas és erős. Csendes, de keményen harcol. Biztos nem mondaná, de ha akar, akár 20 emberrel is el tudna bánni. Nem látták erre felé? Nos, lehet, hogy láttam. Hogy hívják? Sung Vajtát a neve. Ismeri? Hé, Mao! Csak egy új ember járt errefelé. Lehet, hogy Changsung az? Changsung? Hiszen ő nem is tud harcolni. Ezt az új embert hol találom meg? Changsungot? Egy perce még itt volt. Hol? Gyere vissza! Vajtát! Vajtát! Tévedett, hölgyem, nem ismerem magát. Vajtát! 3 hónapja kereslek. Te vagy. Nem ismerem magát. Ne! Várj! Most lesz. Mihez kezdünk egyáltalán? Nem tudom. Rettenetes. Ki tette? Szegény. Rémes. Felfoghatatlan. Eltörték a nyakát. Bácsikám, itt vagyunk. Changsung. Nem Changsung van itt, csak én, Mao. Changsung, én tudom, hogy harcos vagy. Ha csak rád nézek, tudom. Most már te vagy az egyetlen, aki segíteni tudna rajtuk. Nem értek el, hogy miért kellett elbújtosnod, de most már közénk tartozol. Segítened kell nekik. Könyörgök, csak te maradtál.
Sosem hittem volna, hogy White ilyen gyáva lenne. Tudja, hogy mekkora bajban vannak ezek az emberek, és hogy a barátját is megölték. De nem érdekli, akkor sem segít nekik. Mitől változott meg ilyen gyorsan? Nézzék! Meghalt a barátjuk! És Chang Shung is eltűnt. De én segítek maguknak, amennyire csak tudok. Akárki is ölte meg a barátjukat, könnyedén tört el a nyakát. Biztos erős. Tehát, ha bármi bajom esne, írjanak egy levelet a családomnak, és mondják el, mi történt. Nézze! Ne tegye! Baja eshet! Ne aggódjon. Csak mi vagyunk. Nem kell fény. Figyelj, remek az a lány, közénk való. Segíteni fog nekünk, segít nekünk harcolni. De téved, ha azt hiszi, hogy gyáva vagy. Tudom, hogy nem vagy az. Én is. Locke bácsi azt mondta, hogy csak te tudsz segíteni rajtunk. Igaz ez? Ha tudnál segíteni, miért nem teszed meg? Hiszen téged is jól összevertek. Senki se tudok segíteni. Én... Hát nem látjátok. A kezemre vér tapadt. Még magamon se tudok segíteni. Nem vagyok bátor. Nincs bátorságom kezet emelni valakire. Már nem használhatom az öklöm. Egyszerűen nem tehetem meg. Ugyan már, ennél több kell nekem. Jó, annyit kapsz, amennyit csak akarsz. Jó, menjünk a mólóhoz. Most, hogy megöltük a vezetőjüket, biztosan eltűntek onnan. Kantai, mi ez a sok ember itt? Vajon mire várnak? A halálra. Mi? Nos, akkor mit kezdjünk velük? Megöljük őket. Végük van.
Ki ölte meg Mr. Locke-ot? Maga volt? Mi? Ki gondolta, hogy ilyen szép lányok is lesznek itt? Ja! Kantály, mire való egy ilyen szép kislány? Hogy lefeküdjünk vele. Na és ha harcolni akar, akkor mit kezdjünk vele? Megöljük. Vége van. Az igazán nagy kár lenne. Majd elintézem. Te intézd el a többi hülyét. Verekednek a mólónál. Van egy nagy emberük, és az megöli az összes munkást. Gyere, segítened kell. Igen, siess! Gyere! Gyere, segítened kell, igyekezzünk! Ne verekedjetek, kérlek! Elég legyen végre! Nos, rendben. Ennyi elég volt? Hagyjuk a harcot és irány az ágy, mi? Hagyd abba! Feladjuk! Összecsomagolunk és elmegyünk! Rendben. Mikor mentek? Most rögtön. De figyelj! Te figyelj! Nézd meg, hányan haltak már meg! Azt akarod, hogy folytassák? Helyes. Holnap visszajövünk. És akit itt találunk, megöljük. Hongcsáj,
Tudom, hogy csalódást okoztunk, de akkor is el kell mennünk. Kénytelenek vagyunk, nincs más választásunk. Lok azt mondta, Changsung majd segít harcolni nekünk. Teljesen mindegy. Ezt a szörnyeteget senki sem tudja legyőzni. De ha itt hagyjuk a mólót, miből fogunk megélni? Na gyere szépen, gyere! Igyekezzetek! Szedd már a lábon! Siessetek! Gyerünk! Gyerünk! Igyekezzetek már! Siessetek! A babám! Nem volt valami fényes. Mégis nagyon fáj itt hagyni. Tudod, az otthonom volt. Évek óta itt élek. A barátaim is itt voltak. Most mi lesz? Hová megyünk? És hol kapunk majd munkát? Changsung! Lok rosszul ítélt meg, és Chiuhan is! Sungvajtat. Megöltél egy embert. Megölted a bátyámat. Megölted. De ha valóban bűnösnek érzed magad, miért vagy még életben? El akartál bújni, eltitkolni az igazságot. Hadd higgyék, hogy ártatlan vagy. Eltitkolni, hogy vér tapad a kezedre. De nem lehet. Nem tudsz elbújni. Nem tudsz elbújni önmagad elől. Ez mind csak önállítás. Ha élned kell, legalább próbáld meg jóvá tenni a bűneidet. Sungvajtat. Az emberek most valóban megvetnek téged. De ezen könnyen változtathatsz. Lehet, hogy meghalsz, de férfiként halsz meg. Figyelj! Mit tettél? Szerinted tényleg legyőzheti? Lehet, hogy megölik. Már 3 hónapja nem gyakorolt. Lehet, hogy a halálba küldtem. Szóval igaz. Tényleg megölte a bátyád? Nem ölte meg a bátyám. De azt mondtad... Összeverekedtek. És kiütötte a bátyámat. Azt hitte, hogy megölte. Ezért elmenekült. Azért jöttem ide, hogy elmondjam neki az igazat, hogy nem gyilkos. Megmondom neki. Jaj, ne! Ne! Ezt az egyet meg kell tennie. Különben sosem fogja férfinak érezni magát. Talán tévedtem. Lehet, hogy meghal. Nem tudom. Talán tévedtem.
Nos, látom, már csak egy maradt. Az az ember ott. És ő micsoda? Egy hulla. És mit csinálunk a hullákkal? Felemeljük, és bedobjuk a tengerbe. Helyes. Igazi férfi. Megmondtam, nem kell segíteni. Persze.
Figyelj, szerinted ez mi? Egy rakás szar. És mit csinálunk a szarra? Felszedjük és a vízbe dobjuk. Igen. Igen. Ne, kérlek, ne! Nem veszem el a mólótokat. Elmegyek innen. Nem jövök vissza. Az biztos, hogy nem jössz. Szia, hogy vagy? Minden rendben? Persze. Vigyázz!